kedves házas pár. Életük legboldogabb napján családjuk, barátaik, ismerőseik körében elsőként köszöntöm Önöket. Ezekben a pillanatokban valamennyi jelenlévő osztozik az Önök boldogságával. Közös életük a mai nappal kezdődik, amelyről most joggal érzik, hogy szebben, jobban fognak élni, mint bármelyik házas pár. Nagy elhatározásuk válik valóra most. Szeretettel, szerelemmel, őszinte tisztelettel fogadták meg egymásnak, hogy kitartanak egymás mellett, hogy osztoznak örömben és a bánatban. Boldogságuk alapja az a szerelem, amellyel kiválasztották egymást, mert csak együtt tudják elképzelni további életüket, család alapítását. A bennünket körülvevő anyagi világ a természet csodája az ember szerelme, az egymást kiválasztó boldog egyesülés. De sok még a titok, amit Önöknek együtt kell megfejteniük. Gondolják csak meg, közös életük során mennyi helyzetben kell majd egymás mellett, egymást vállalva helytállniuk. És ez nem csak szerelem, de még inkább emberség, bizalom és szeretet kell. Mert a jóra könnyű társat találni. Csak bajainkat vállalja kevés. Csak az vállalja, aki szeret minket. Nehéz olyan társat találni, aki be tudja fejezni a másik megkezdett félmondatát. Aki szavak nélkül érzi, mi fáj, és aki tudja, mikor kíván a másik egy percnyi csendet, egy együttérző simogatást. Én kívánom, hogy Önök egymásban ezt a társat találják meg. És ha megtalálták, vigyázzanak egymásra. Vigyázzanak erre a törékeny érzésre, amit úgy hívnak boldogság. Találják meg a lehetőségét annak, hogy minden nap új értelmet adjanak egymás életének, és ha ezt teszik, értelme lesz a munkának, az időnek, a csöndnek és a szónak is. Bízom benne, hogy házasságuk boldog lesz, ha egymás kölcsönös megbecsülésével látják álmaikat valóra. Magam és az 5. kerületi polgármesteri hivatal nevében nagyon sok boldogságot kívánok Önöknek, és engedjék meg, hogy átadjam a házasság előtt. Köszönöm.